Rendőrtiszt segédkezett egy bűnügyben Pécsett a gyanú szerint. A biztonsági kamerák felvételei alapján vélték felismerni a magas beosztásban dolgozó férfit. Az eset előzménye egy ismert pécsi vállalkozó eldurvult vállópere, ahol a feleség a férjével közös cégeinek eszközeit kezdte elszállítani. Ez megalapozhat bizonyos büntető tényállásokat, fogalmaz a férj jogi képviselője. Például a sikkasztást, hiszen a rábízott vagyonnal sajátjaként kezdett el rendelkezni. Bizonyos esetekben a lopás, tehát ezek mindenképpen vagyon elleni bűncselekmények. A felvételeken jól látszik, ahogy az egyik több százezer forintos berendezést viszi a feltételezett rendőrtiszt letakarva. A feleség és segítője többször keresték fel éjjel vagy hajnalban a cég telephelyét. Azokat a kamerákat, amikről tudott a nő, elfordította, csak ezután érkezett a társa. A közreműködő személye miatt egy másik ügy is indult a bontóper mellett, mondta el Antal Kadosa. A gyanú szerint egy rendőrtiszt látható a képeken, aki segít a költözködő feleségnek. Ezért a Pécsi Városi Ügyészséghez tettünk meg egy feljelentést ebben az ügyben, vizsgálják ők ki, leadtuk a felvételeket. Feltételezik, hogy a megyei rendőrkapitányságon van állományban a tiszt. A jogi képviselő szerint társtettesként lopásban, társtettesség sikkasztásban, amit a férfi elkövethetett. Ha rendőr, akkor tudnia kellett, miben vesz részt, véli az ügyvéd. Az elszállított berendezések értéke több millió forint. Antal Kadosa szerint a feleségre 2-8 év közötti felfüggesztett, míg a rendőrre akár több éves letöltendő börtönbüntetés várhat. Ennek pontos mértéke azonban a cselekmény minősítésétől függ. Megkerestük az ügyészséget, ahol azt mondták, nem tudnak az esetről.